vágni a rudakat. Tegnap egy pár vágási pontot már bejelöltem, azóta átgondoltam még egyszer a dolgokat, és lehet, hogy egy kicsit változtatok néhány részleten. Egy dolgot biztosan változtatok, és az az lesz, hogy a szárnyak belépőili merevítőjének az alsó szakaszát azt nem 660, hanem csak 655 mm-esre vágom, mert eldöntöttem közben, hogy a toldást azt tényleg úgy fogom megoldani, hogy van egy szabadon kivehető toldóelem, aminek lesz egy 5 mm-es szakasza, ami a cső falával egy szintben van, és ezért ennyivel le kell rövidítenem magának a csőelemnek a hosszát, magának a rövedelemnek a hosszát. Úgyhogy ezeket újra jelölöm, és újra egy kis celluxal körbe tekerem, hogy a vágásnál jobban védve legyen, és akkor ezeket a rudakat a rövidebbik helyre jelölt ponton kell majd elvágni. Még egy ellenőrzés, mérjél kétszer, vágjál egyszer, különösen, hogyha drága anyagokkal dolgozol. És akkor lássuk, a műhely a konyha, ezért nincsen egy alkalmas kis modellező satu, vagy valami hasonló. Egy annyi gányolt, mókolt megoldást próbáltam a vágás könnyítéséhez készíteni, hogy egy darab lécet pillanatszorítóval ide fogadtam az asztal széléhez, abban reménykedve, hogy ez majd segít kézzel elmozdulásmentesen megfogni ezeket a rudakat. Egy ilyen kis fémfűrészes betéttel vágom, és a vágásnál arra figyelek, hogy először teljesen körbe reszelem, körbe vágom egy kicsit, nem átvágom a rudat, hanem körbe megyek egy robáskával. És csak amikor már minden oldalról megvan ez a robátka, akkor megyek úgy a fűrésszel, hogy át legyen vágva a rúd. Egy darab készen van tehát, majd itt a vágott felületet azt még csiszolópapírral le fogom simítani egy kicsit, hogyha bármi szálkiállás, mini berepedés van, akkor az ne tudjon további töréshez vezetni, és a maradék védő celluxot azt pedig leszedem a vágás mellől. Lássuk a második darabot. Alsó belépői merevítő szakaszok megvannak. Ami ennek a vágási maradéka, abból szeretnék még 2 darab 5 mm-es kis mini karikát levágni, valamint egy darab 10 mm-es szakaszt, darabkát a gerinc végének a megtoldásához, meghosszabbításához. Ezt megpróbálom celluxal vacakolás nélkül csak így egyszerűen vágni. Határozottan vékonyabb a fala ennek a nyilvesszőnek, mint
más szénszálas csöveknek, amikkel eddig dolgoztam. Nagyon könnyű teljesen átvágni, amikor még csak ezt a robátkát próbálom csinálni bele. És ha meg nagyon vigyázok, hogy ne vágjon teljesen át, akkor nagyon könnyű oldalra tészni a tűrésszel. Minden esetre ezeknek a pici torzó daraboknak, ezeknek nem kell sem marha gyönyörűnek lenniük, se pedig terhet viselni nem fognak, úgyhogy jók lesznek, így ahogy sikerültek. És majd a végüket azért ezeknek is papírral egy kicsit szebbre fogom húzni. Egy 5 mm-es darab és még egy 10 mm-es a gerinc végre, ami lehet egy kicsit több is. A tervben 10 van, de a tervben 840 mm-esnek van mondva a teljes nyílvessző, ami valójában 838 mm-es. Jó, kész vannak tehát az icipici darabkák is. A következő nagyobb és drágább vágási feladat az alsó terpesztőnek a méretre vágása lesz. Ebből 70 cent és 700 mm-es darabokra van szükségem, úgyhogy a vastagabb és hengeres végéből vágok le egy darabot, amit nem használok föl. Még egyszer ellenőrzöm a méretet. Egyszer a cellux végét találnám meg. És akkor jön a második. Egyébként akármennyire is vacak megoldásnak tűnik, nagyon jó szolgálatot tesz ez a léc, amit felszorítottam ide az asztal szélére. A nagyobb vágások készen vannak, de jön még egy csomó kisebb darab, vagy számos kisebb darab. Először is a szárnyvégeken a nokos zárókupakhoz, ahhoz nem egy ilyen 10 cm-es hosszúságban előre gyártott SkyShark toldóelemet fogok használni, hanem ketté vágok egy ilyet, 2 darab 5 centis darabot fogok a szárny végen használni. Ez egy tömör, szerintem szénszálas, de nagyon-nagyon sima felületű cső. Elég nehéz lesz ezt a rövid darabot itt hozzáfogni a satuhelyettesítő alkalmatossághoz, viszont nincsen szükség arra, hogy becelluxozzam körbe, mert nem egy csőről van szó, hanem egy tömör régről. Azért ezen is úgy indulok, hogy először körbe fűrészelem a teljes kerületét, hogy nehogy az legyen, hogy miután már átvágtam a nagy részét, akkor hasadni kezd, és néhány szál az egyik feléből kihasad. Ezek a darabok lesznek tehát a szárnyvégeken a betétek, amik a zárósapkákat tartják majd.
Ja, aztán valóban van még egy nagyobb vágandó darab, amit tegnap elfelejtettem bejelölni. A felső terpesztő az egy 5 mm átmérőjű szénszálas csőből lesz, és ebből a csőből van szükségem egy 495 mm-es darabra a felső terpesztőhöz. Még egyszer ellenőrizzük. 495 stimmel. Erre is teszünk egy darab celluxot. És lehet vágni. Ez a maradék darab, ez 5 mm-rel, 10 mm-rel hosszabb, 1 méteres volt alapban ez a rúd, amit vettem hozzá, és a 495 mm-es darab, az pedig kell a sárkányhoz. A maradékból majd még kijön még egy ugyanilyen, hogyha szükség lesz rá. Nézzük meg még egyszer. Ez a 495 mm-es darab. Ez az. Tehát ezt is ide félretesszük a sárkány rúdjai közé. További apró vágások, amikre szükségem lesz, az egy 6 mm átmérőjű tömör szénszálas rúdból akarok 3 darab 2 centis kis műtyülkét levágni, amiket majd a belépői merevítők és a gerinc orr felőli részén a cső belsejének a kitöltésére fogok használni. Ide végül is mégsem a fa anyagot választom, hanem ezt a garantáltan időtálló szénszálas anyagot. Celluxozással nem bajlódom, mert tömörrúdról van szó, és a felületének sem kell nagyon szépnek lenni, hiszen elég lesz a csőben, de azért természetesen körbe fűrészelem ezt is egy karikában, mielőtt átfűrészelném az anyagot, hogy nehogy valami nagyobb repedés történjen a felületén. Egy darab. Két darab. Jelöléseknek sem kell itt hajszálpontosnak lenniük. Egy milliméterrel hosszabb lesz valamelyik a másiknál, az egy 10 g-os súlykülönbséget jelent, vagy hasonló nagyságrendet, és semmi más következménye nincsen. Ezért satupótló ide-oda, az ujjaim azok határozottan kezdenek begörcsölni. Kipróbálom, hogyha a tenyeremmel szorítom le, akkor hogyan megy a dolog. Második darab. És a harmadik darab.
standoffokkal kapcsolatban volt bennem némi bizonytalanság. Egyrészt az, hogy milyen anyagot használják hozzájuk. A terv az 3 mm-es üvegszálat ajánl. Én alapértelmezésben azt gondoltam, hogy jobb lesz egy 3 mm kiindulási vastagságú tekercseléssel rugalmasított üvegszálat használnom. Ennek így 3,1 mm a végleges vastagsága, és igen nehéz volt beleilleszteni a standoff tartókba. Igen, szinte lehetetlen, maradjunk abban. Gondolkodtam rajta, hogy akkor nem kéne, inkább van nekem itthon 3 mm vastagságú tekercseletlen és történetesen fekete színű üvegszálas rudam is. Egyébként ez is baromi nehezen megy bele a standoff tartóba, és ez, amit félretettem, ez még a legvastagabb volt, tehát az összes standoff, vitorlaoldali standoff tartómat 3 mm-esnek mondják. Gyakorlatilag akkor muszáj lesz ezeket tágítani, vagy az üvegszálat vékonyítani azon a végen, de ezt majd még megoldom valahogyan. Minden esetre a biztonság kedvéért rákérdeztem erre is, hogy mit ajánlanak a profik, és azt mondják, hogy jobban fogok járni szerintük a tekercselt 3,1 mm-es üvegszállal, úgyhogy ennél maradok. A másik részletkérdés az üvegszállal kapcsolatban, a standoffal kapcsolatban, az, hogy ennek a hossza, ami a tervben meg van adva, az az alsó terpesztőtől a vitorláig tartó hosszra vonatkozik, és ez azt jelenti, hogy amennyit az ember a standoff csatlakozókkal veszít, azt akkor le kell vonni a hosszából. Ez a terpesztő oldali standoff csatlakozónak ennek teljesen minimális, mondjuk 2 mm a belső falvastagsága, tehát ezt különösebben nem kell számba vennem, viszont akkor meg kéne néznem ezt a darabot, a vitorlaoldali csatlakozót, hogy neki van-e valami belső mérete, mivel végül is egy ilyen formátumú összepattintó darabot választottam, és nem pedig egy olyan, amit rá lehet csavarozni a vitorlára, ezért feltételezem, hogy teljesen minimális a belső mérete, de a 3 mm-es üvegszálat sem tudom beledugni, úgyhogy egy fogpiszkálóval próbálok meg belenézni ennek a belsejébe. Igen, ennek abszolút nulla a mérete, tehát akkor az azt jelenti, hogy maradhatok a tegnap bejelölt méretnél, hogy mekkorára kell levágni a standoffot. Ezt akkor még egyszer ellenőrzöm, megnéztem közben a tervet is, tehát 275 mm-es standoffokra van szükségem, ami itt stimmel, és itt is stimmel, és mondjuk, hogyha valamennyi vágási hulladékunk van benne, az nagyjából felmegy a minimális belső méretével a terpesztő oldali csatlakozónak. Egyszer. És kétszer. Standoffok megvannak akkor, és a legizzasztóbb részét hagytam utoljára a dolognak, ez pedig a rézútból a bejelölt 63 mm-es darabnak a levágása.
És megvan a rézrút darabka is. Patikamérleg hiányában, kíváncsiságból lássuk konyhamérlegen, hogy mennyi ennek a súlya. ...16 g, vagy 15, hogyha egy kicsit máshogy pozícionálom. Ez eléggé meggyőző, 15 g volt a kívánatos súly ennek a nehezéknek, úgyhogy majd még egy picikét csiszolással kisimítom a széleit, és elfogadjuk 15 g-os nehezéknek. A mai epizód első tanulsága az, hogy sárkányrudakat vágni fárasztó. Egy satú ezt jelentősen megkönnyítheti, egy vágógép pedig nem csak könnyebbé teszi a munkát, hanem precízebbé is. Ennek hiányában, hogyha az ember kézzel vág, akkor fontos arra ügyelni, hogy a vágás az tényleg merőleges legyen a rúd hossz irányára, és egy kicsit se térjen el a derékszögtől. A következő epizódban a most vágott rúdvégeket fogom csiszolással elsigítani, megszépíteni, addig pedig ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.